Haló? Tudhattam volna. Szép park, Rebéka! Gratulálok, uram! Akkor Rita, add át nekik! Mit adjak át? A fánnszaporodva élen véget ér! Add vissza, amit elloptál tőlem! Elég a táncból! Már nincs a birtokomban. Amúgy is hamis volt. Mi? Ó, Robi! Ó, elvetettek, de családtag. Ó, hát ez májos. Az a Robi színos darab volt. Nem. De semmi, ahhoz képest, ami a mesterkábel. A mester mi? A fordulj meg! A kábel, ami most rajtad van, öngyalán. Ha csak ezt akarja, bárcsak. Egyáltalán minek kell ez neked? Meglátod! Majd, ha jön a bébé,